Köszöntöm nézőinket, Önök Tamási Táj című műsorunkat látják. Gulyás Anita vagyok, és már mutatom is képekben mai adásunk tartalmát röviden. 18 millió forintból készült el az Arany János utca egy része Tamásiban. Verssel, énekkel, tánccal köszöntötték a felsőnyéki szépkorúakat idősek napja alkalmából. A népszerű humorista Nagybandó András kiállítása várja az érdeklődőket a Kindl Kupola galériában. Zene, mozgás, jókedv, ez a három szó mindenképpen jellemzi a zenebölcsi foglalkozásokat. Az országos könyvtári napokhoz csatlakozott Tamási is. Tamási Város Önkormányzatának képviselő testülete évekkel ezelőtt hozta meg azt a döntést, miszerint a lakosság által befizetett kommunális adót út- és járdafelújításokra fordítja a város. Az előző évben befolyt 26 millió forintból készülhetett el a Zöldpont és Civil ház előtt elkanyarodó útszakasz, az idei évre hasonló munkálatokat már nem tervez az önkormányzat. Az utak felújítása örökös feladatot ró a települések önkormányzataira. Sok esetben nehéz a megfelelő forrásokat megtalálni, ezért is hozott egy határozatot Tamási Város Önkormányzatának képviselőtestülete évekkel ezelőtt. Még az előző képviselőtestület 2016-ban döntött arról, hogy a kommunális adót az járda és út felújításra fogjuk fordítani. Ezt eddig tudtuk tartani. Az idei évben az Arany János utca egy részét sikerült felújítanunk. Új aszfaltburkolatot kapott ez az útszakasz, amely a Deák Ferenc utca és a Kossuth tér közötti szakaszt érinti. Emellett a aknafedeleket, patkákat tudtuk rendezni, szintre emelni ebből a forrásból. Ez 18 millió forintos költséget jelent, amely a kb. 26 millió forintos éves kommunális adóbevételünknek így körülbelül a kétharmadát jelenti. Az utcának, amely egyébként elég forgalmas utca itt a városközponthoz viszonylag közel, egyik felét sikerült ebből a forrásból felújítanunk, a másik fele a Kossuth tér és a Bezeredi utca közötti rész remélhetőleg jövő évben sor kerül a felújítására. A felújítandó utcák sora hosszú. Természetesen mindenkinek a saját környezetében vagy általa gyakran használt szakasz lenne a legfontosabb. A képviselők két szempontot tartanak szem előtt, amikor meghozzák a döntést a témával kapcsolatban. Az egyik szempont a utca állapota is, hogy milyen forgalmas. Ugye itt nagyon közel vagyunk a városközponthoz, és egyirányú utca, de főleg a reggeli órákban és a délutáni órákban az iskola közelsége és a piactér közelsége miatt is ez rendkívül forgalmas utcaszakaszról van szó. Biztos, hogy tudnék mondani 8-10 hasonlóan rossz állapotban lévő forgalmas utcát, amely megérett a felújításra. Ennyire volt ebben az évben lehetőségünk, és ugye, ahogy erről korábban is beszéltünk, minden évben igyekszünk néhány utcát rendezni, felújítani ebből a forrásból. Remélhetőleg majd a top pluszos lehetőségek rendelkezésre állnak, abból talán nagyobb lendülettel tudunk majd ezen a területen előrelépni. Igyekeztünk ezt a múltbéli hátrányunkat az utóbbi néhány évben rendezni, pótolni a hiányosságainkat, de hát nyilván még hosszú éveket vesz igénybe, mire utolérjük magunkat. Hát a mostani energiaválság ezen nem segít. Azt is mondhatnám, hogy most a kommunális adót tudtuk még arra fordítani, amire ígéretet tettünk. Abban azért nem vagyok teljesen biztos, hogy jövőre a megnövekvő energiaárak nem nyelik el ezt az adófajtát. Abban bízunk, hogy nem. Egyelőre úgy tűnik, hogy az energiaárak elszabadulása miatt nagy felületű útfelújításokra biztosan nem számíthatnak a következő hónapokban a tamásiak. Felsőnyék önkormányzata az idősek napja alkalmából szervezett ünnepségére közel 80-an fogadták el a meghívást. A délután folyamán helyi asszonyok által sütött sütemények várták őket az asztalokon, amiből a fellépőknek is jutott, akik a helyi óvodások és iskolások voltak. A fiatalok lelkiismeretesen készültek, hogy a településen élő szépkorúakat megható műsorral köszönthessék.
Felsőnyék önkormányzata 7 éve már, hogy évről évre meghívja a település szépkorú lakosait idősek napja alkalmából egy közösen eltöltött délutánra. A település művelődési háza ünnepi díszbe öltözve várt rájuk, ahol helyi fiatalok szívből jövő műsorát tekinthették meg elsőként. Jó érzés, hogy megnéztük, hogy 260-valahány olyan idős van már. Most már visszavittük ugye 60 évre, mi valamikor 65 évest hívtuk, de akkor kevés volt. Most visszavittük 60 éves korra, és így azért 200-valahány embert hívunk. Hát olyan 80-an vannak is itt, látom a meghívottak közül. De hát ugye a fiatalabbak azok még 3 órakor dolgoznak. Most azért tűzzük ki 3 órára mindig, mert ha későbbre, akkor az idősebbek már nem jönnek el. Helyi iskola, óvoda, tehát mindenki beszállt, úgyhogy elég hosszú műsor volt. Különben is ugye ebbe a nehéz gazdasági helyzetbe nem vagánykodhatunk a pénzzel, tehát most nem úgy van, hogy sztár vendégeket hívunk. A meghívottak sztár vendégek nélkül is jól érezték magukat, hiszen a jól ismert fiataloktól kaptak egy jól begyakorolt, szívbe markoló műsort. Az elmúlt években is mindig arra törekedtünk, hogy valami helyi terméket mutassunk be. Tehát például az elmúlt évben kimondottan a sajtkészítőket, a helyi borászokat. Most a borász persze mindig jelen van, tehát az évről évre kísér bennünket, de most viszont volt itt egy süti tanfolyam, ugyan volt 2 is, egy mézes kalácsos tanfolyamot is szerveztünk itt helybe, mert ugye berendeztünk egy nagyon szép kis, a konyhát is felújítottuk, de nem ott tartottuk, hanem van egy ilyen feldolgozó üzemünk, ahol vettünk nagyon modern sütőberendezést, meg mindent, és a lányok ott boldogan sütögettek, és most is elvállalták, hogy a süteményt, meg a sós és az édes süteményeket ők készítik az idősek napjára. A tartalmas délután programjai között kapott helyet az országos rendezvénysorozat helyi programja is, amelynek keretében Kovács Gábor muzsikus a házi hangszerkészítés rejtelmeibe avatta be a jelenlévőket, tudtuk meg a szervezőtől. Mivel az országos könyvtári napoknak a programja az esélyegyenlőség, ugye ez az előadás a Gáboré volt az, hogy a múlt ismerete a jövő esélye, és a másik előadás pedig az esély az egészséges élethez, és ez pedig a Nordic Walking sportot, egy könyvbemutató, Galambosi László, aki tulajdonképp Felsőnyékről származott, és ezért gondoltam kis meglepetésként, mert nem tudják ám, hogy Galambosi László lesz az idősek, úgyhogy hiszem, hogy örülni fognak majd neki. A már említett mézes kalács szakkör pedig pont egy éve ugyanezen a rendezvényen vette kezdetét. A Nemzeti Művelési Intézet meghirdette a szakkör programot, és akkor mi is csatlakoztunk ehhez a szakkörhöz, és akkor a tavalyi idősek napján kértem, hogy jelentkezőket, és aranyosak voltak, 4-en jelentkeztek is, és különösképpen Binder Juditot említeném, mert azért ő már valamennyire értett a mézes kalácshoz, és 2 fiatalabb anyuka és ügyes anyuka csatlakozott, úgyhogy augusztus végére sikerült nekünk a kiállítást megszervezni, és az időseknek az ajándékot is felkért az önkormányzat, hogy így akkor a szakkör készíti, szép kis mézes kalász hímzett szíveket készítettünk nekik. A rendezvényt úgy hirdették meg a szervezők, hogy a felsőnyéki nagyik mesélnek. Ez egy burkolt felkérés is egyben a helyiek számára. Az a lényege, hogy ez is egy újabb közösséget tudjunk szervezni, mert az az igazság, hogy felsőnyéknek még nincsen felsőnyék története könyve, és akkor már elkezdődött évek óta, hogy gyűjtögetjük a fényképeket, régi iratokat, és akkor szeretném majd felkérni az időseket itt a műsor végén, hogy aki örömmel csatlakozna, fogadjuk, hogy együtt nézzük meg, hogy mi is történt akkor a fényképekkel, milyen események voltak, és közösen algossuk meg Felsőnyék története könyvét. Az asztalon sok-sok finomság várt a meghívott vendégekre, amik helyben szeretettel készült sós és édes apró sütemények voltak. Itt indult a Bocorande a segítségének köszönhetően süteménysütő képzés. Ez a gyesen jövő anyukáknak volt egy nagyon jó lehetőség, hogy ingyen végezhették ezt a tanfolyamat, sőt még fizetést is kaptak érte, és a Bocorande aktivitásának köszönhetően végig összetartotta, ha jól emlékszem, 25 főből álló csapatot, és mindnyájan elvégezték, és mivel az önkormányzat biztosította nekik a helyet, gáz, villany, mindent, ami kellett hozzá, könyvtárban pedig az elméleti oktatás volt, így a könyvtár is részt vett így a hely adásában,
és hát így ezt háláljuk kifejezéseként, valamennyien készítették a süteményeket nagy örömmel. A délután folyamán önfeledten beszélgettek a már rég nem látott ismerősök is a felsőnyéki idősek napján. Így láttam címmel nyílt meg Nagy Bandó András kiállítása a Vályi Péter Szakképző Iskola Kindül Kupla galériájában. A kiállított alkotások sokszínűek, vannak közöttük tájképek, csendélet, absztrakt darabok is. A karinti gyűrűs magyar humorista, mondván, hogy önmagánál senki nem ismeri jobban, ezért a kiállítást is ő maga ajánlotta az érdeklődők figyelmébe. Nagy Bandó András, karinti gyűrűs magyar humorista nevét hallva, nem a képzőművészet az, ami elsőként az emberek eszébe jut. Pedig egy ideje ezen a területen is tevékenykedik a népszerű humorista, akinek most Tamásiban, a Vályi Péter Szakképzőiskola Kindül Kupola galériájában nyílt kiállítása. Tulajdonképpen a Covidnak köszönhető, mert egy pár éve már tologattam, vagy 20 éve megvannak a kellékek, a festőállvány, ecsetek, festékek, tubusok, táblák, minden, de aztán úgy gondoltam, ha a bezártság ezt idézte elő, hogy otthon kell maradni, és 70 éven fölül mondták, hogy legjobb talán így, akkor most akkor belevágok, és el is kezdtem, és hát azóta most már talán 400 kép közelében járok, úgyhogy amit most magammal hoztam, az kisebb hányada. Nagyon aktív vagyok, és lassan ott tartok, hogy jobban élvezem a otthoni, nem bezártságot, de begubózást, mert egy világot festek meg a közben, hogy kevesebbet megyek ki a vakvilágba. De jó érzem benne magam, és ez az utolsó 2,5 év így telt, ami nem azt jelenti, hogy nem lépek föl, mert én egy ilyen ötágú síp vagyok, hogy a föllépések is, hála Istennek, ebben az évben szaporábbak. Miután az utóbbi időszak nagyon termékenyre sikeredett a festészet tekintetében, így nem volt egyszerű feladat kiválasztani azokat az alkotásokat, amik most Tamásiban láthatóak. Azt akartam, hogy nagyon változatos legyen. Ha úgy vesszük, hogy Erdély, Svájc, Santorini, Patmos szigete, Adria, csendéletek, virágcsendélet, gyümölcscsendélet, és sok minden benne van, akkor mondhatom azt, hogy körülbelül olyan lett ez a 57 vagy 8 kép együttese, amilyen a világunk, hogy minden belefér. Hanvas Bélát olvasva, most ha már a gyümölcsnél vagyok, jut eszembe, amikor megírja azt, hogy a gyümölcs ideje, és arról elkezd beszélni, hogy ki megy és mikor, melyik gyümölcsöt fogyasztja. Ez is valami ilyesmi, hogy amikor a általam fotózott képekből válogatok, hogy melyiket fesse meg most éppen, amikor leülök, akkor a sok-sok választási lehetőségből mindig egyet érzek a legközelebb magamnak, és ahhoz fogok hozzá, és akkor nem vétem el, mert az hatott akkor a legjobban rám. Nagy Bandó András előzőleg elkészített fotói alapján fest, és egy dologra törekszik, amikor a festővászon előtt elkezd dolgozni. Legyen sokszínű, és egy kicsi kóstoló mindenkinek legyen abból, ahogy én látom a világot. Én úgy fotóztam, és ezért voltak kiállításaim, és nem is sikertelenül, hogy én már keretben látom azt a világot, amit kicsöppentek a nagy egészből. Persze a fotók segítenek, nem hiszem, hogy van olyan, aki bevallaná, illetve ne vallaná be a nagy festők közül, hogy fényképről is dolgozik. Nekem nincs arra lehetőségem egy portréfestésnél, hogy leültessek valakit, de mivel Gyémánt Laci rólam festett nagyon jó portrét, a legjobb magyar portréfestők között van, ő is, vagy 10 fotót csinált rólam különféle helyzetekből, és később az alapján festett meg engem, és nem a fotót másolta, hanem portré lett belőle. Tehát odaig kell eljutnom, és most már ez látható, hogy például itt van a békás szoros 3 féle változatban, hogy látnom kellett a békás szorost, viszont úgy festeni meg, ahogy még nem látták azok, akik eredetiben látták, vagy arra autózva áthajtottak rajta. Úgyhogy festménnyé kell festenem a fotókat, és ez egy külön föladvány, mert attól, hogy fotót lemásolunk, még nem lesz festmény.
abból a teremtményből. Autodidakta módon sajátította el a festészet fortéjait Nagybandó András, aki vallja, ez a legjobb út számára. Sokan vannak, akik festő iskolába járnak, tanfolyamokra. Én eltökéltem, hogy nem akarok mestert, mert nekem az odavezető út, ezt majd elmondom a nyitón is, érdekes, tehát hogy hogyan jutok el odáig, hogy jó festő lehet, nem biztos, hogy lesz, de lehet belőlem, és ez az út nekem izgalmasabb, mint a célba érés. Autodidakta vagyok, karikatúristaként, fotósként, versíróként, prózaíróként, mindenben, de ki nem az? Akit tanítanak, az mondhatja, hogy volt mesterem, de minden tanítvány azonban, hogy mielőbb leváljon a mesterről, mert annyira károssá válik egy idő után a mester hatása, hogy egy idő után már nem önmagát valósítja meg, hanem megy a mestert követve egy másik úton. Nekem azt mondta a Nagy Karcsi barátom, szegedi kitűnő festőművész, hogy ez az utad, te neked ezt végig kell járnod, és ne hallgass senkire, aki blamálna, aki azt mondaná, hogy ó, ez nem az igazi, ne törődj vele, mert te mész előre, buldózer típus vagy. A kiállítás a Vályi Péter szakképző iskola Kindul Kupola galériájában október 25-éig látogatható. A zenebölcsi énekes mondókákat, ölbeli játékokat tartogat az érdeklődők számára. A foglalkozás hosszú évek óta elérhető Tamásiban, és miután a babák már 6 hónapos kortól nagyon nyitottak a közösségre, emberekre, a szociális kapcsolatokra, itt sokan élnek is ezzel a lehetőséggel. A rendszeres közösségi élet révén a baba hamar hozzászokik a társasághoz, és később is könnyebben illeszkedik majd be a közösségbe, nem ijed meg az idegenektől. Kisgyermekes szülőként az egyik legjobb dolog, amikor úgy tölthet el időt baba-mama együtt, hogy csak egymásra kell figyelniük. Tamásiban lassan 2 évtizede van arra lehetősége a szülőknek, hogy ezt egy foglalkozás keretében éljék meg. Közel 20 éve történt, hogy egy anyuka megállított az utcán, hogy csináljak már valamit Tamásiban, mert hogy nincs ilyen foglalkozás a gyerekeknek. A zenebölcsi 4 hónapos kortól bármelyik ficurkának és anyukának ajánlott, hogyha eljönnek ide, akkor részesülnek babakoncertben, sok-sok mozgásos játékban, höcögtetőben, lovagoltatóban, tehát mindenféle gyermekjátékban, amit már a mi őseink is kitaláltak, és velünk is játszottak a szüleink. 4 hónapos kortól egészen óviskorig. Hát nagyon-nagyon érdekes, hogy ezek a gyerekek 45 percet simán végigbírnak, de ezt úgy tudjuk elérni, hogy nagyon-nagyon aktívak vagyunk végig. Tehát ugye a zongora, muzsika után ezek a mozgásos játékok, a gitáros énekek, tehát állandóan váltogatjuk őket, és ezáltal lekötjük a kis figyelmüket. Ez nagyon-nagyon sok oldalú a neten, és rendkívül sok dolog van rajta. Hát például a tartós figyelem. A beszédfejlődés, a mozgásfejlődés, sőt, állítólag az IQ-t is fejleszti, mert ugye annyiféle ingert kapnak ezek a gyerekek, annyiféle összekapcsolódás születik az agyukban, hogy ez nagyon-nagyon sok oldalúan fejleszti őket. Nagyon sokszor előfordul, a szülők mesélik, hogy amikor elkezd beszélni a picike, akkor már mondja ezeket a mondókákat, meg énekelget otthon, és ezek nagyon-nagyon aranyosak és örömteli dolgok. A korai nyelvi és zenei fejlesztés hatással van a gyerekek további életére, szellemi fejlődésére. A növekvő gyerekek közül a későbbiekben többen választják a zenei oktatást. A zeneiskolában dolgozom, és hát nagyon-nagyon sok régi zenebölcsissel találkozom. Sőt, előző évben egyik anyuka kiposztolt egy képet, hogy 4-kezest játszik 2 nagylány, és ugyanez a 2 nagylány, amikor picike volt, itt 4-kezesek ennél a zongoránál. A zenebölcsi úgy van felépítve, hogy leköti a legkisebbek figyelmét is, így a szülők is könnyebben be tudnak kapcsolódni a foglalkozásba, a közös játék révén akár gyerekük egy új arcát is megismerve az alkalmakkor. Először babakoncert van, utána itt a szőnyegen ülnek az anyukák a picikékkel, gitáros énekek, utána mozgásos játékok, ölbeli játékok, és akkor utána áttelepülünk oda a székekre, és ott kánont éneklünk. Bizony-bizony az anyukákat is befogom rendesen, és gyönyörű szépen szól, 2 és sokszor 3 szólamban is énekelünk, és a gyerekek nagyon-nagyon figyelnek. Amikor először jönnek, vannak olyan gyerekek, hál' Isten nem mindenki, de vannak olyan gyerekek, akik először tartózkodnak.
gondolkodóak. Tehát ugye ez a szocializáció, hogy ők gyerekekkel találkoznak, ez nagyon-nagyon fontos, és ehhez idő kell. Tehát mindenképpen türelem, és szeretet, és kedvesség, és 2-3 alkalom után ugyanúgy élvezik az emebölcsit, és olyan nyíltak, mint a többiek. Sok szülő mondta már, hogy otthon, amikor éppen rossz kedve volt a picinek, vagy nyűgös volt, vagy bármi gondja volt, ez a mondóka, amit itt tanult, azt segítette túl a nehéz időszakon. Tehát egyszerűen el lehet terelni a figyelmét, és mivel ezek a témájú mondókák, énekek pont a gyerekeknek valók, ezért ezt imádják, és ez neki való. Ezen kívül imádnak beszélgetni, tehát most is látszik, tehát közös élményeket, illetve külön-külön, hogy kivel mi történt, a másik hogy oldotta meg, ezek nagyon-nagyon hasznosak, hogy meg lehet beszélni. A rendszeres közösségi életet Bogi is fontosnak tartja, aki már nem az első gyerekével jár a zenebölcsibe. Náluk a mai napig előkerülnek a dalok, amiket itt tanulnak. A harmadik gyermekemmel járunk a zenebölcsibe. Nagyon szeretjük a gyerekek is, és én is. Nekik is, és nekem is ez egy fantasztikus kikapcsolódási lehetőség a mindennapokban. A ritmusérzékük fejlődése szempontjából nagyon klassz szerintem. Valamint nagyon sok szép mondókát és éneket tanulhatunk itt. Ahol több gyerek van, nem egyszerű feladat a szervezés ilyenkor, de a foglalkozás jótékony hatásai miatt érdemesnek gondolják a szülők. Egy-egy foglalkozáson részt vettünk, mi jártunk babaúszásra is Judithoz, zenebölcsibe is voltunk egy-két alkalommal, és ők is nagyon szerették, de aztán ugye nekem alkalmazkodnom kellett a másik kettőhöz is, és így nehéz volt összeegyeztetni ezeket a foglalkozásokat. Nekünk is egy kiugrás igazából a monoton hétköznapokból. Dománnak nagyon-nagyon tetszik, igaz, mi még csak kezdők vagyunk, de én úgy veszem észre, hogy nagyon szereti, meg a zenér meg végképp oda van, úgyhogy... A zenebölcsiben szervezett közösséggel találkoznak a kicsik, ami a későbbiekben a szocializálódást is megkönnyíti számukra. A Tamási Könnyű László Városi Könyvtár idén is csatlakozott az Országos Könyvtári Napok rendezvény sorozathoz, amelynek keretében több korosztályt szólítottak meg különféle előadások keretében. Az intézmény olvasóterme rendre megtelt érdeklődőkkel, a karinti estet is nagy érdeklődés mellett bonyolították le. Az Országos Könyvtári Napok rendezvény sorozathoz csatlakozott a Tamási Könnyű László Könyvtár is, ahol számos programmal készültek több korosztály számára. Ebben az évben 17. alkalommal kerül sor az Országos Könyvtári Napok rendezvényeire, ami azt jelenti, hogy az október első napjait különleges és rendhagyó tartalommal töltik meg a könyvtárak, természetesen azzal a céllal, hogy népszerűsítsük a tevékenységünket. Az esemény sorozatot az Informatikai és Könyvtári Szövetség koordinálja, országosan összefogja ezeket a rendezvényeket, és egy adott tematika szerint kell fölépítenünk ezt a hetet. A szervezők az idén kiemelten figyeltek arra, hogy a megyei könyvtárak 70. születésnapjukat ünneplik, hiszen 1952-ben egy minisztertanácsi határozat rendelkezett arról, hogy a megyei könyvtárakat létre kell hozni, tehát ezen a héten valószínűleg ők is visszatekintenek erre a hosszú útra. Mi pedig szeretettel üdvözöljük a Szekszárdi és Gyula megyei könyvtár ünneplő kollektíváját. Az Országos Könyvtár Könyvtári Napok szlogenje az idén esély, egyenlőség, könyvtár. E köré építettük a heti rendezvényeinket. A gyerekkönyvtárban természettel, állatokkal kapcsolatos foglalkozások zajlottak, az állatok esélyeit szem előtt tartva. Az információhoz való esély jegyében képes úti beszámoló zajlott, mégpedig Isztambulba kalauzolt bennünket Kis Anna Mária és Győri Teréz. Ma este pedig szintén egy utazáson fogunk részt venni, egy zenés irodalmi utazáson, mégpedig Karintiába megyünk. Vendégeink Karinti Vera és Bornai Tibor. A meghívott vendégek történetekkel, dallal, zenével kalauzolták az érdeklődőket a Karinti család életében, öt Karinti és Én címet viselő műsorukon keresztül. Az ősei jelennek meg Verának, dédnagypapa, nagypapa, édesapa, és nagybácsi. Igen, nagy-nagybácsi, nagypapának a testvére. Nagy-nagybácsi. És Vera
ez így összesen 5 karinti, az én leszek. Nagyon sok mindent ki kellett hagyni. Azt hiszem, hogy egy ilyen estének az összeállítása az maga a kihagyás művészete. Ugye annyi mindent olvastunk mi tőlük, hogy hát sokat kellett gondolkodni, hogy mi maradjon ki. Nagyon sokat köszönhetek Tibornak, Dráninak, akit mindenki Drániként ismer a zenei világban. Ezt ő állította össze, és segítettem neki ebben. Nagyon izgalmas munka volt, sok munka van mögötte, és nagyon jó érzés, hát hogy... Meg Verának a memóriája, mert ugye ő neki személyes élménye van Karinthy Ferencről is, mint nagypapa. És az édesapámról, Karinthy Mártonról is. Tudok személyes történeteket mesélni. És ez az este, ez többek között ettől lesz izgalmas. Az irodalmi esten Karinthy Verának köszönhetően kedves emlékek elevenedtek meg az együtt töltött nyarakból, és többek között idézetek az elődök naplójából, mindez sok-sok zenés betéttel fűszerezve. Egy szép napon, szép napon, jött egy levél, a frontról Frédi írt, hogy él. Köszönöm figyelmüket, a jövő heti viszontlátásra!